Hello! Én Smith Sandy vagyok, mindset mentor és transformációs coach, és ez pedig itt a Joy Embassy Podcast, ahol utat mutatok és mindenféle technikákat tanítok a legvágyottabb, legvalódibb önmagad felé. Azt a címet adtam ennek a résznek, hogy segítség, élményfüggő vagyok. A helyzet az, hogy ismerek olyat, aki ismer olyat, aki magára tud ismerni ebben a leírásban, amit mindjárt meg fogok osztani veletek, és hát leginkább a hozzám hasonló szabad lelkekkel szoktunk nagy egyetértésben megegyezni abban, hogy mennyire rá lehet függni ezekre az óriási, hatalmas, nagy élményekre, ezekre az intenzív pillanatokra, ezekre az, úgy szoktam nevezni őket, hogy tűzijáték élményekre, amelyekkel időnként megajándékoz bennünket az élet, és valóban van némi összefüggés a között, hogy mennyi engedélyt adunk magunknak arra, hogy csupa ilyen ajándékokat kapjunk és fogadjunk az élettől, mennyi tudatos figyelmet, erőforrást fordítunk arra, hogy ezt ne csak véletlenszerűen hújjon az ölünkbe időnként, hanem tervezéssel, idő és akár pénz vagy egyéb erőforrások ráfordításával egy szervezett tevékenység legyen az életünkben, vagy az egész életünknek a szerves részévé váljon, sőt, adott esetben igazából elkezdeni valamennyire a középponti részének felépíteni az életünknek azt, hogy minket egyébként mély, intim, valódi, bensőséges, számunkra tápláló, igazán jó élmények érhessenek, vagy érjenek. Tehát igen, lehet úgy is élni, hogy amúgy teljesen bezárkózunk, és totálisan tele van tömve a naptárunk, vagy mint egy ilyen hörcsög, így hajtjuk a kis kerekünket, és minden nap egyformának tűnik, és akkor egyszer csak véletlenül bármi történik, ami így kirángat minket egy pillanatra a képletből, és megajándékoz minket, szó szerint egy ilyen nagyon bizsergető, nagyon szokatlan, vagy nagyon váratlan tapasztalással, de proaktívan is kézbe vehetjük az irányítást e fölött, és elkezdhetünk tényleg aktívan tenni azért, hogy ez azért ne ennyire kiszámíthatatlan, meg ritka dolog legyen, hanem fontos szerepet kapjon az életünkben, mert fontos szerepet tulajdonítunk ennek az életünkben, és akkor ebben az esetben tényleg tudunk erre készülni, meg tudjuk tervezni, tudunk rá időt szakítani, figyelmet szakítani, és ez jellemzően csak még pozitívabbá teszi az egésznek a megélését. Viszont az is nagyon-nagyon fontos lenne, hogy ez tényleg a fűszere legyen az életnek, vagy tényleg egy nagyon szerves, nagyon fontos része legyen az életünknek, de semmi esetre se használjuk ezt a féle oxigénpalacként. Tehát azt vettem észre, hogy amikor elkezdjük az örömeinket, a gyönyöreinket, az intenzív élményeinket és megtapasztalásunkat, tehát hogy megkapjuk magunktól a belső engedélyt, hogy igen, ebből kérünk sokat és rendszeresen, akkor nem mindig csak pozitív dolgok kezdenek együtt járni ezzel. Én például azon kaptam magam, és különösen, meg másokat is ezen kaptam, mivel hogy ezzel foglalkozom, és hogy különösen egy ilyen kiéheztetettebb időszak után nagyon jellemző az, hogy amikor először ér bennünket egy ilyen tényleg kiszakító, elementáris élmény, akkor az valahogy olyan, mint egy ilyen defibrillátor, tehát így feléleszt, újraéleszt, visszahoz valamennyire az életbe, egy kicsit ilyen sok hatásként így megráz, és ezek tényleg ilyen fordulópont pillanatok is tudnak lenni, amikor rájössz arra, nem tudom, például a kisgyerekes anyáknál ez egy jellemző állapot, vagy a kiégés szélén álló, esetleg már a kiégésbe vaskosan benne lévő alkalmazottakra, vagy vállalkozókra is jellemző lehet az, hogy tényleg egy megváltásként az hozza el az életükbe a forgatókönyvet, vagy valami nagyon mélypont, vagy valami nagyon csúcspont. Tehát tényleg egy óriási élmény, ami történt. Vagy a kettő együtt, tehát a kettő nem zárja ki feltétlenül egymást. Az én kiégésemben például mind a kettő igazából jelen volt. Egyfelől elég csúnya mélypontokat is el tudtam érni, másfelől meg ért egy olyan extatikusan, fantasztikus, intenzív, pozitív megtapasztalás, ami egyértelművé tette számomra, hogy én enélkül, vagy ilyen élmények nélkül, vagy a lényemnek ennek a részének a megtapasztalása nélkül nem tudok,
és nem akarok tovább élni, úgyhogy nagyon világossá tettem önmagam számára így legbelülről, tehát nem is tudom, a lelkem, a lényem szólt hozzám, hogy már pedig ezt mi vagy megtanuljuk beépíteni az életünkbe, és nem csak ilyen 2 évente, 3 évente, vagy teljesen random módon így néha megajándékozódni ezáltal, és aztán örülni, hogy az ölembe hullott, és nem ilyen egymástól távol eső pontokként, mint mondjuk egy nyaralás, vagy ilyesmi így felfűzni az élet köré, hanem igenis rendszeres gyakorlattá tenni az életnek a mindennapi részévé tenni, fűszerét tenni azt, hogy igazán tápláló, igazán intenzív élmények érhessenek engem. És sokszor van az, hogy tényleg jön egy ilyen nagyon intenzív, pozitív tapasztalás egy hosszú kiesztetett időszak után, ami tényleg ilyen ébresztően hat, és attól függően, hogy mennyire, tehát mennyire vált megszokottál számunkra, mennyire elementáris, mennyire evidens az számunkra, hogy igen, az örömökre, a gyönyörökre, az igazán pozitív tapasztalatokra már pedig nagyon-nagyon komoly figyelmet és prioritást szentelünk. A legelején az tud lenni, hogy bizony nehéz erre engedélyt adni magunknak. Különösen a nőkre jellemző ez, én azt vettem észre, ennek nagyon sok társadalmi kondicionálásbeli oka is van, meg az is, hogy elsősorban sokáig kisgyerekes anyukákkal foglalkoztam, meg én magam is az voltam, és tudom, hogy mennyi bűntudat társul emellé, vagy ilyen megengedhetem-e magamnak, vagy kitől veszem el azt az időt, amit magamra szánok. Tehát van egy csomó ilyen bűntudat generáló gondolat, ami miatt mind bár sokan megtehetnék maguknak anyagilag, vagy akár nem is kerülne pénzbe, mert lenne, aki mondjuk vigyázna a gyerekükre, de sokszor egy belső gát az, ami az útját állja annak, hogy tényleg igénybe vegyük ezt a segítséget, és elkezdjük a figyelmünket önmagunkra fordítani, vagy más egyéb erőforrásokat is. Ha esetleg ennél a fázisnál tartanál, akkor kérlek szépen írjál rám most, vagy majd lehet, hogy be tudom, sőt, biztos, hogy be tudom illeszteni a podcast későbbi leírásába, hogy hol találod a Belső Engedély nevű 5 napos ingyenes kurzusomat, videókurzusomat, és azt javasolnám, hogy ezzel kezdenek a felépítését vagy feltárását, hogy magadnak elkezdesz megtanulni belső engedélyt adni a dolgokra. Ugyanakkor aztán az szokott történni, mert az igazság az, hogy tényleg ez egy nagyon zengzetes, meg hangzatos üzenet. Nagyon sok programot eladtak már, meg én is eladtam édesanyáknak, meg nekem is nagyon sok programot eladtak azzal az üzenettel, hogy ez azért is nagyon fontos nyilván, mert egyrészt jó érzés, de hogy ettől majd mennyire fel leszünk töltve, és mennyivel jobban tudunk egy ilyen telekancsóból másoknak a poharát megtölteni. Egyébként most már a falra mászok ettől az érveléstől. Szerintem ez egy nagyon káros üzenet egyébként a nők felé, hogy még az öngondoskodást is csak azzal a céllal iktassák be az életükbe, hogy aztán hasznosabbak lehessenek másoknak. Érted, vad, nem mondom, mennyi élet élt a Facebook, de hogy tényleg azt vettem észre magamon is, meg sokaknál, hogy elsőre ez az üzenet rezonál, mert a belünket is kitapossuk magunkból, hogy leszünk jobb nők, meg jobb anyák, meg jobb feleségek, és már nincsen több ötletünk, és hogyha már majd meghaltunk ebbe az egészbe, hát kéne rezonálni azzal az üzenettel, hogy most egy jó masszástól leszek jobb anya, meg jobb nő, meg jobb nem tudom micsoda, de ha megnézed, ha mögé nézel, ennek ez egy tök toxikus motiváció, hogy egyrészt csak azért tegyek magamért valamit, mert ezzel fogok tudni többet tenni másokért, és másrészt, hogy most nem vagyok nyilván elég jó, és csak azért nem vagyok elég jó. Mikor, miért? Tehát, hogy ez nem egy más üzenet, amúgy nem vagy elég jó, de vedd meg a termékemet, és attól elég jó leszel skáláján, mint az, hogy mit tudom én, hát ezek a kilók csúnyán felszaladtak rád, így biztos nem vagy elég értékes a, nem tudom, randi szénában, de gyere el a programomra, és akkor lefogyasztunk, és akkor majd elég jó leszel. Vagy hát igen, eléggé döcög ez a vállalkozás, de nem baj, megveszed az én csodás marketing tippjeimet, és akkor majd elég jó vállalkozó leszel. Tehát, hogy ez az üzenet, hogy nem az, hogy az eredményeiden tudunk javítani, vagy fejleszteni, és mindezt azért tesszük, mert neked ez fontos belülről és belső motivációból, hanem itt valami veled nem teljesen stimmel, de semmi baj, mert van erre egy receptem, hogy mit kell tenned ahhoz is, hogy ez már stimmeljen, és rendben legyél, és akkor minden oké lesz. Ez akkor sem elfogadható szerintem, hogyha öngondoskodást, vagy magunk iránti, nem tudom, kedvességet próbálunk úgymond eladni ezzel. De
Ez az én véleményem, és közben a valóság meg azt mutatja, hogy tényleg nagyon rezonálnak erre az emberek, az anyukák, nagyon a nők úgy általában. Először így lehet a legjobban megszólítani őket, hogy mások, mi az egész világnak akkor lesz a legjobb, hogyha te fordítasz időt magadra. És tulajdonképpen olyan értelemben, hogy tényleg baromi fontos, hogy fordíts időt magadra, én már nem is vagyok annyira finnyás, hogy elsőre mi motivál erre. Viszont amiről én most beszélni szeretnék ebben a podcastben, az az a jelenség, hogy ilyenkor tényleg azt várjuk, hogy elmentem masszázsra, vagy a barátnőkkel, töltöttem egy órát, egy délutánt, vagy akár egy egész hétvégét, elutaztam, koncertre mentem, nem tudom micsoda, és most tele vagyok ilyen feltöltődött energiával, és valahogy úgy képzeljük ezt az energiát, hogy akkor ez így majd automatikusan így csatornázódik a kisautó tologatásba, vagy a mosogatásba, vagy nem tudom, a férjünk lábának a masszírozásába, de az szokott ilyenkor meglepetésként érni. Elég sokakat, engem legalábbis elég sokszor ért ez a meglepetés, hogy ez hirtelen ilyen hogy hívják ezt a megtölthetetlen zsák, vagy mi ennek a neve? Feneketlen zsákká válik, hogy mint hogyha sosem lenne elég. Tehát, hogy az egyik ilyen élmény után, vagy még nem is véget sem ért, de már közben elkezdek így csimpaszkodni bele, hogy Jézusom, most vissza kell mennem a családhoz, meg megint takarítani kell, meg úristen, holnap megint hétfő, kezdődik egy új hét, nem akarok hazamenni. Tehát, hogy pont azt élem meg, hogy egy ilyen kapaszkodás, csimpaszkodás történik az élmény, vagy az élmény forrása felé, és elkezd egy ilyen ellenállás kialakulni az amúgy életem, meg a hétköznapi életem felé. És másoknál is tapasztaltam ezt a jelenséget, hogy lehet egy ilyen kellemetlen mellékhatás, amivel így először találkozunk, és nagyon fontosnak tartom, hogy ezzel tisztában legyünk, ezt felismerjük, és elkezdjük kezelni ezt, elkezdjünk tudni megfelelő módokon és hasznos módokon beavatkozni ebbe, mert nem az a megoldás persze, hogy akkor ne adjunk magunknak én időt, meg ne szálljunk időt a töltekezésre, hanem az a megoldás, hogy hogyan tudjuk ezt ennél okosabban csinálni, és eleve annak a megértése, hogy miért csúszhatunk bele ebbe, mi történik olyankor, amikor ez történik. Hallottam el egy nagyon jó hasonlatot valahol, ami úgy írja ezt le, tehát a gyémánt és a levegő hasonlata. És itt az lesz a nagyon fontos kérdés, hogy mi a fontosabb, mi az értékesebb? A gyémánt vagy a levegő az értékesebb? Egész egyértelműen mindenki nyilván tudja a választ, és hogyha így nézünk a dolgokra, akkor nem kell ezen sokat gondolkodni. Viszont azzal tisztában kell lenni, vagy érdemes tisztában lenni, hogy az emberi agy annak szeret, vagy annak hajlamos nagyobb jelentőséget és értéket tulajdonítani, ami ritkább, ami nehezebben hozzáférhető. Ez valamennyire kondicionált is, de valószínűleg evolúciós oka is van ennek, hogy ez így történt. Ezért várjuk annyira az ünnepnapokat, és ezért unjuk sokszor a hétköznapokat, és ezért van az, hogyha minden nap ünnepnap lenne, akkor azokat is elkezdenénk unni. Tehát minél ritkábban történik valami, annál nagyobb jelentőséget tulajdonít az elménk automatikusan ennek az adott történésnek. És pontosan ez a magyarázat arra is, hogy miért tudunk inkább rácsavarodni az olyan emberekre, vagy egy kapcsolat elején miért izgalmasabb az a fázis, amikor még csak keveset kaphatunk, ilyen mikrodózisban adagolódik nekünk a másik, vagy a másiknak a figyelme, az hol jön egy nagy dózis belőle, hol eltünedezik, kiszámíthatatlan, elszórva jelentkezik, ez a figyelem, és hogy miért lesz ez sokkal addiktívabb, miért tud az elme alapvetően sokkal hát így jobban ráfüggeni egy olyan emberre, mondjuk randizáskor, akitől ilyen megoszló módon érkezik, vagy ilyen ritkás módon érkezik az a nagy dózisú figyelem, mint mondjuk arra, akivel, mit tudom én, 10 éve együtt élünk, és minden egyes nap ott van, és mindig hozzáférhető, és mindig következetes és egyenlő módon szolgáltatja felénk mondjuk a figyelmét és az összes erőforrását. Hogy melyik a kettő közül ugye az értékesebb. Ezen nagyon fontos és érdemes elgondolkodni. És például ez egy jó módja annak, hogy megválaszoljuk ezt magunknak, hogy elképzeljük, hogy mi történik, hogyha elveszik a gyémántunkat, illetve mi történik akkor, hogyha az oxigénünket veszik el. Hát ha elveszik a gyémántunkat, akkor megyünk tovább, ugye gyémánt talanul, gyémánt nélkül
fogjuk tovább élni az életünket, viszont ha az oxigénünket veszik el, a levegőnket veszik el, akkor nem megyünk már sehová, akkor nincs tovább életünk. Ugye? És mégis pontosan ez történik velünk, vagy ennek a leképezését érzékelheted így a mindennapok során, amikor annyira engeded az agyadat túldimenzionálni egy élményt, vagy egy embert, aki pont a ritkaságából, vagy a nagy különlegességéből adódóan egy ilyen nagy dózisban, nagy töltetet ad neked valamiből, viszont nem kaphatsz hozzá állandó, folyamatos hozzáférést, azzal szemben, ami kiszámítható, ami a mindennapjaidat képezi, ami tulajdonképpen egy stabil bázis a te életedben, ami a levegőnek a megfelelője a te életedben. Um, Szeretnék pár jelet, összeírtam néhány jelet, amiből felismerheted azt, hogyha te is élményfüggő vagy ennek a tüneteit kezded észlelni magadon. Mondom, én ilyen tűzijáték élménynek szoktam nevezni azokat a nagy, heves, szívdobogtató pillanatokat, amit nem tudom, egy koncert, egy elvonulás, tényleg egy ilyen, nem tudom, egy ilyen intenzívebb élményt tud okozni nekünk. És fontos, hogy megvizsgáld azt, hogy tényleg ezek milyen gyakran szerepelnek az életedben, azzal nincsen gond, a gyakorisággal önmagában nincs gond, azzal a jelenséggel van gond, amikor ezek az élmények elkezdik elzsugorítani, eltörpíteni a mindennapjaidnak, a jelen pillanatod megélésének a képességét. Amikor minden más elkezd jelentéktelenné válni ezekhez képest, akkor kezd ez az egész problémássá válni. Tehát az első jel, amit említeni szeretnék, az az, hogy ezekből, amikor tényleg így élményfüggővé válunk, akkor tényleg az a tapasztalásod, hogy sosem elég. Ez egy ilyen feneketlen kút, és tényleg két esemény között unod az életed, vagy azzal vagy elfoglalva, hogy az előző, a legutóbbi ilyen élményedet pörgeted újra, és így lerágod a kis emlékcafatokat, mint egy csontról tényleg az utolsó húzsit is, és azon nyomogsz, és közben nem vagy a jelenben, tehát nem foglalkozol igazán, nem vagy teljes figyelmeddel, az összes, hát nem tudom, az összes energiádat kivonod igazából az életedből, és egy előző élménynek nem feltétlenül a feldolgozás, mert a feldolgozás az hasznos és fontos, de amikor már tényleg így túl csócsálod, túl rákcsálod, akkor az már így gyanús, hogy valamiféle függőség ki van alakulva nálad, vagy pedig a következő ilyen élményről kezdesz el így ábrándozni, meg álmodozni, de itt azért elég fontos, hogy nagyjából megáll ez az ábrándozás szintjén, mert hogyha már elkezdesz szervezni, meg stratégiát alkalmazni, akkor ott már csinálsz valami konstruktívat. Tehát attól is problémás ez, hogy azon kapod magad, hogy igazából semmi építő jellege nincs az utóhatásának egy ilyen élménynek. Normális esetben ez tényleg olyan kéne legyen, mint a fűszer. De ha túl van tolva, akkor is olyan, mint a fűszer, tehát akkor elrontja az ételedet, eltorzítja az ízeket, stb. Jó, a második jel, amit felírtam, az az, hogy elkezdesz egy ilyen nagy szakadékot érzékelni a tűzijáték pillanataid, meg úgy a mindennapi életed között. És egy kicsit ilyen skizofrén állapot vagy élmény állhat be. Ez mondjuk nem csak a függőséget jelzi, hanem azt is, hogy el kéne jönnöd hozzám egy konzultációra, vagy valaki máshoz, és rá kéne néznünk arra, hogy éled az életedet, mert nagyon sokszor ez annak a jele, hogy egyébként nem egy örömteli életet építettél magadnak, és valamiért megpróbálod mégis belekényszeríteni magad, meg elfogadni, hogy jó, akkor ez így van, holott egy csomó mindenen változtathatnál. És egy idő után ennek az lesz a következménye, mindig az a következménye, hogy a lélek fellázad, és vagy kiégésbe, vagy depresszióba, vagy reményeim szerint sokak esetében inkább valami, vagy hát mindenki esetében inkább valami konstruktív irányba terelez, például a gyógyulás és az önfejlesztés irányába indít el, és a fontos nagy lépések, döntések meghozatalára, és azon dolgok lezárására, amiket le kell zárni, és azon dolgokba való belevágásba, amiben igazán ideje lenne már, hogy belevágj. Jó, de hogy ebben az esetben egy érdekes jelzés az, hogy egyszerűen nem ismersz magadra így a mindennapjaidba, az az élmény, az a megtapasztalás, és higgyétek el, ez nekem nagyon ismerős, hogy a tűzijáték élményben azt hiszed, hogy na ez vagyok én, itt vagyok otthon, úristen, ez az, aki igazán én vagyok, és másnap felébredek hétfőn, be kell mennem dolgozni, és az az érzésem, hogy ezt nem ismerem, ezt az embert, ki ez, nem tudok vele azonosulni, ez borzasztó.
Mondom, ez több mindennek is a jelen, nem csak az élményfüggésnek, és ez egyben egy óriási lehetőség is, hogyha ebben magadra ismertél. Kérlek szépen írj nekem egy üzenetet, hogyha ezen a ponton magadba ismert, és beszélgessünk arról, hogy nálad ezt mi okozza. Jó, a harmadik pont, amit felírtam, az az, hogy felborulnak a prioritásaid, amikor élményfüggő vagy. Tehát például hiába tudod te azt észből, hogy mennyire szereted a gyerekeidet, vagy hogy mennyire fontos neked az egészséged, valahogy az agyad, akkor, amikor ezt tettek ki kellene fejezni meg figyelemmel, akkor eltorzítja ennek a jelentőségét, így összezsugorítja ezeknek a dolgoknak a jelentőségét, halogatod, nem tudod átadni magad, kibúvókat keresel ez alól, és helyette pedig, mit tudom én, az előző élményeiden nyomogsz, vagy fantáziálgatsz, vagy valamilyen pótcselekvéssel próbálod tompítani azt az űrt, amit a legutóbbi tűzijáték, meg a következő iránti sóvárgás hoz maga után. Jó. Tehát nagyon problémássá tud válni az élményfüggésben, amikor az olyan dolgokat kezded elhanyagolni, ami valójában a levegőt jelenti a te életedben, azért a pár csepp gyémántért, amit tényleg így próbálsz kifeszíteni, és megtartani, és belecsimpaszkodni, és amikért csóvárogsz így az összes mindenkori jelen pillanat megélése helyett. A negyedik, amit írtam tünetnek, az az, hogy ennek következményeképp, hogy elkezded hanyagolni a prioritásaidat, vagy felborulnak ezek, elkezdesz hanyatlást tapasztalni az életed amúgy számodra nagyon fontos területein. Tehát vagy a párkapcsolatot kezd el sorvadozni, vagy a gyerekeiddel valókat, tehát gyerekek kezdenek olyan tüneteket mutatni, mint amit az elhanyagolt, akár érzelmileg, akár másként is elhanyagolt gyerekek szoktak így tünetben mutatni, hozni, akár a lakásod, az otthonod, a munkád, a pénzügyeid, nem tudom, tehát bármi is fontos neked, az egészséged, elkezdenek ennek látható és érzékelhető jelei lenni, hogy nálad nem megfelelő módon vannak, számodra megfelelő és támogató módon működnek a prioritások, illetve ezeknek a képviselete tetteken belül is. Aztán mindez oda fog fajulni, vagy oda fordul át, hogy egy szorongást kezdesz el tapasztalni egyre többször, és ezt a szorongást, ezt jellemzően próbáljuk a következő ilyen tehát a következő lövés tűzijáték élménnyel csillapítani. Tehát ez a szorongás, ez jellemzően nem arra késztet minket, hogy jó, akkor nézzünk ezzel szembe, rakjuk rendbe a prioritásainkat, használjunk egy kis fegyelmet, csináljunk rendet az életünkbe, tegyünk rendet a káoszból, és kezdjünk el tényleg a prioritásaink és az elveink szerint, vagy azokhoz hűbben élni, hű ebben, hogy kell ezt ragozni, mindegy, érted, amit akarok mondani, hanem szorongok, és ezért inkább pótcselekszem, inkább még tovább halogatok, inkább próbálom elkábítani magamban ezt a szorongást, vagy nyomogok az előző élményen, illetve ábrándozok a következőről. A hatodik tünet, amit ideírtam, az az, hogy egyre jobban utálod magad, sajnos ennek a következtében, tehát romlik a kapcsolatod saját magaddal, elkezded így megvetni magad, hát nem vagy büszke magadra, szóval nem az van, hogy hát ez az én életem. Gondolj bele, felkelsz hétfőn vagy kedden, bemész dolgozni, és nem azzal az érzéssel csinálod, hogy igen, ez vagyok én, ez az én életem, büszke vagyok arra, amit létrehoztam, amit megteremtettem, imádom minden percét. Nem így, nem ezekkel a gondolatokkal éled ezeket a mindennapokat, hanem Jézusom, megint hétfő, valaki lőjön fejbe, miért nincs szombat este, miért nem vagyok az Everness-en, mondjuk az én esetemben a legutóbbi ilyen nagyon klassz élmény, vagy mikor lesz már a randi, hanem mikor ír már, mikor lesz már ez vagy az. Nem, ez egy ilyen nagy-nagy ellenállást szül saját magunkkal szemben is, és az életünkkel szemben is. És ide felírtam még az álélményhajszolást is, ami talán még rosszabb, mint az élményhajszolás. Sokszor két élmény között pótcselekvésekkel próbáljuk megszerezni a úgymond dózist. Ezt nagyon sok anya számol be erről, én is abszolút ismerem ezt, hogy például azért nem megyünk lefeküdni, hiába nem alszik a gyerek, és nem tudom, 2 év kialvatlanságot cipelünk magunkkal, és amikor alhatnánk, nem tesszük, mert akkor akarunk sorozatot nézni, vagy fel van csoportosítva egy csomó YouTube videó, vagy nem tudom, nyomkodjuk a fét, tehát semmi produktívat nem csinálunk, és ezt mi magunk is tudjuk, de valahogy annyira sóvárog, annyira éhezik a lelkünk arra, hogy azt érezze, hogy egy picit magunkkal foglalkozunk, hogy valami élmény ér bennünket is, hogy egyszerűen nem hagy aludni, nem hagy lefeküdni. Fontosabbá válik, hogy valami, legalább az élménynek a látszatát, vagy a pótszerét próbáljuk megadni magunknak,
mint az, hogy aludjunk, fontosabbnak látszik, ugye, a gyémánt meg a levegő. De egyrészt nem fontosabb, és másrészt az álélmények, a pót élmények soha nem fogják pótolni a valós élményeket. Nem tudom, hogy megtapasztaltátok-e már, remélem, hogy igen, az egyik tagunk írta ezt a Vájvalóra csoportba, hogy ez volt az egyik első ilyen nagyon nagy katartikus felismerés, és nagyon hamar érkezett, 2-3 hét kell azután, hogy elkezdte a programot, írta a Facebook csoportba, hogy te jó ég, lejöttem a Facebook függésemről, a sorozat függésemről, amióta valóra válásomon dolgozom. És anélkül, hogy egyébként így módszeresen le kellett volna szoktatnom magam. És nekem is ez a tapasztalatom, pont mondtuk is a gyerekeknek, kérdezték a minap, hogy mi miért nézhetünk minden nap, mikor őket nem hagyjuk igazából, nem szoktak képernyőzni. És mondtuk, hogy egyrészt azért, mert felnőttek vagyunk, és másrészt meg, mert nem igaz, hogy minden nap nézünk, nem szoktunk minden nap nézni, sőt, szinte már az is van, hogy egy héten egyszer sem nézünk sorozatot a férjemmel. És ez azért van, és akkor ezt így meg is említettük neki, hogy igen, tényleg valóban volt olyan időszak, amikor minden nap ezt csináltuk, mert ez volt a kettőnk közötti kapcsolódás szinte egyetlen módja, valahogy úgy kisivárosult. Ilyen szó nincsen, de én remélem, hogy értitek, hogy olyan úgy kiürült, úgy ez volt a legkönnyebb ellenállás iránya, annak a látszata, hogy valamit együtt közösen csinálunk, és ez sem szemderágó gumi, tehát nem eszel, csak rágsz. És nagyon sokan ilyen élményekkel töltik fel az életüket, és nekem is volt olyan időszakom, amikor ezzel töltöttem fel. Viszont, és azt mondtuk is a gyerekeknek, hogy hát amióta egy kijárogatunk, vannak újra barátaink, van új baráti körünk, vannak hobbiaink, kimegyünk együtt, nem tudom, stb. Azóta egyszerűen nincs vágy, meg igény leülni, sorozatot nézni, sőt, vagy nagyon-nagyon ritkán van. Még akkor is, hogyha van egy olyan este, amikor pont nem megyek ki, nem csinálok semmi izgalmasat, akkor se jön, hogy akkor sorozatot nézek, hanem akkor pont arra vágyok, hogy csend legyen, és pihenhessek egy kicsit, és feldolgozhassam az élményeket. Szóval nagyon, nagyon fontos az, hogy megvizsgáld, hogy az életedben milyen arányban osztanak el a valódi és az álörömök, milyen álörömökkel próbálod pótolni, csillapítani a valós élmények, a valós tapasztalatoknak a hiányát. No, és akkor beszéljünk egy picit arról is, hogy mit tégy akkor, hogyha az élményfüggőség jeleit tapasztalod te is magadon. Első körben azt javasolnám, hogy mindenképpen tudatosítsd azt, hogy mi történik. Tehát például ez a podcast egy nagyon jó kiinduló pont lesz, meg tudod majd ennek kapcsán határozni, fogalmazni azt, hogy a te esetedben mi a gyémánt, mi a levegő, és mit okoz az életedben konkrétan, meg tudod vizsgálni, érdemes is. Javasolom, hogy ülj le egy tollal és egy papírral, vagy a naplóddal, hogy vizsgáld ezt meg, hogy mi az a levegő, amit engedtél így elértéktelenedni, vagy engedted, hogy az elméd elértéktelenítse miatt a függőség miatt. Ha belegondolsz, minden függőség így működik. Tehát az alkohol függőség arról szól, hogy hogy megszerezzem a következő adagomat például, az sokkal fontosabbnak tűnik, mint az, hogy amúgy tisztességes voltam-e, vagy kiment a gyerekekért a suliba, vagy egy csomó mindennél, ami nyilvánvalóan nem fontosabb és lényegesebb, hogyha magamnál vagyok, tiszta vagyok, és józanul tekintek a dolgaimra, de az agyam elhiszi, hogy fontosabb. Tehát ilyen értelemben érdemes megnézned, végignézned az életeden, hogy mit tart az agyad a legfontosabbnak az életedben. Nem az értékrendszered, nem a neveltetésed, hanem az agyad, az elméd, és ezt akkor tudod megfigyelni, ha megnézed, hogy mik az automatikus cselekvéseid, mik a szokásaid, mi az, ami egyébként tök értelmetlennek tűnik, vagy akár szembe is megy a prioritásaiddal, az elveiddel, és teljesen szabotál, de mégis azt szoktad, az lesz a választásod, főleg, hogyha nem használsz önfegyelmet és tudatos erőfeszítést azért, hogy ebbe beavatkozz. Jó. A második, ami fontos, a tudatosítás után, az az, hogy nyerd vissza a hatalmat a prioritásaid és a motivációt felett. És ezt úgy tudod megcsinálni, hogyha igenis beavatkozol az agyadnak az automatikus kis működésébe, nem hagyod magad orba szájba fantáziálgatni, hanem és a következő, a harmadik pont, amit írtam, az az, hogy elkezdesz különbséget tenni például a fantázia és a valóság között. Az, hogy elmész egy koncertre, az valóság, amíg ott vagy. Amiket ott átélsz, amiket ott megtapasztalsz, az élmények, a biokémiai folyamatok, a vegyületek, amik létrejönnek benned, az eufória, az öröm, az együttlét, stb. Addig, amíg ott vagy, az egy valóságos élmény, vagy egy randin egy emberrel, vagy akármi is legyen számodra ez a tűzijáték pillanat.
Viszont onnantól fogva, hogy onnan elmentél, és elkezdett feldolgozni ezt az élményt nem testi úton, hanem vissza-vissza gondolsz rá, meg kiegészíted, meg újra és újra lejátszod, ez már innentől fogva nem a valóság része, hanem ez a te fantáziálásod. És ez a fantáziálás, ez el tud minket, sőt, ez elszakít igazából a valós élettől. És persze tud ez hasznos is lenni adott esetben, vagy nagyon kellemes tud lenni, de nagyon-nagyon káros is tud lenni akkor, amikor egyfajta ilyen eszképizmusra, egyfajta menekülésre használjuk ezt. És van az a fantázia, ami konstruktív, ami teremtő, ami egy manifestációs eszköz, tehát újabb és újabb számodra fontos dolgokat tudsz a fantáziád révén teremteni, de az a fajta fantázia, amivel tényleg a lerágott csontként cuppogsz egy nem tudom 3 évvel ezelőtti élményen, mert azóta sem vetted a fáradtságot, hogy adj magadnak valami újat, az nem egy hasznos fantáziálás, és hogyha az agyadat engedett, hogy ezt csinálja, például megint csak visszatérnék mondjuk a randizáshoz, ez tök veszélyes dolog, mert nagyon sokszor az van, hogy kapsz egy pár morzsát, és hagyod, hogy az elméd ezt a morzsát kiegészítse valami fantasztikus, csodálatos kapcsolattá, meg nem tudom, milyen emberré, aki ott van a másik oldalon, aki dobálja hozzád feléd a morzsákat, pedig a kettő nem egyezik meg egymással, tehát lehet, hogy nagyon szerelmes leszel a saját fantáziádba tulajdonképpen, és azt hiszed, hogy abban a másik emberbe vagy szerelmes, vagy nagyon fontosnak kezd el tűnni az a másik ember, vagy a kapcsolat, holott nem ő a fontos neked, hanem az a munka, amit te, az a rengeteg energia, amit hagytál, hogy az elméd ebbe az irányba, a fantáziák szövögetésének az irányába elcsorgasson, és azt a rengeteg energiát egy csomó helyen majd hiányolni fogod, ami viszont valóság vagy valóság kellene legyen az életedben. Szóval ez nem tréfa dolog, ez nem kis dolog, ez nem kicsi veszély, úgymond, ez gyakorlatilag az életedet lopja el percről percre, hogyha nem tanulsz meg, ha nem tudod meg észrevenni, hogy mi történik, és nem tanulsz meg beleavatkozni. Nagyon fontos, hogy te döntsd el, hogy a te életedben mi a fontos, mi a jelentős, mi a levegő, és mi amúgy csak gyémánt, mi maga az étel, és mi a fűszerezés ennek az ételnek, és a helyére tedd a dolgokat, és ne hagyd, hogy az agyad automatikusan a saját szorongása, vagy nem tudom, sóvárgása, csillapítására rabolja tőled a figyelmet a számodra fontos dolgok elől. Aztán az ötös, ami egy hát nagyon nehéz lecke, de nagyon érdemes elkezdeni gyakorolni, az az, hogy tanulj meg minden pillanatot élményként felfogni, vagy élményként fogadni és átélni. Tehát, hogyha belegondolsz, akkor meg tudod nézni, hogy mi az, ami lezajlik benned, mi az, amit átélsz egy ilyen tűzijáték pillanat során, és az szokott ilyenkor történni, hogy az agyad automatikusan ott akar lenni, ahol van. Ezek tényleg ilyen kegyelmi pillanatoknak tűnnek, mert az emberi agy jellemzően elutasításban van azzal, ami van, különösen, hogyha nem tetszik neki, mert az értékítéletei alapján túl uncsi, túl sivár, túl fájdalmas, túl akármicsoda, tehát hogyha nem megy át a atya úristen, de jó szűrőjén, akkor az agy nem azt akarja, ami van, hanem helyette valami más szeretne, amivel összehasonlítja ezt. Az szokott történni ezekben a kegyelmi tűzijáték pillanatokban viszont, hogy egy olyan élményt kapsz, amire az agyad, ez jó, ez kell, csak ez kell, ez tartson örökké, minden sejted, minden pórusod megnyílik, teljes figyelemmel beszippant a jelen, katartikus, euforikus, jaj, de jó, sose érjen véget. Ezt éljük át ezekben a tűzijáték pillanatokban, és pont ezt kellene valahogy elkezdeni tudatosan is gyakorolni, hogy ezt megint csak ne a te agyad döntse el, hogy meg a véletlenszerűségnek a találkozása, hogy mikor tudod ezt gondolni egyébként, vagy mihez tudsz úgy hozzáállni, hogy csak azt akarom, hogy az legyen, ami most van. Minden pillanatát nem feltétlenül ki akarom élvezni, de meg akarom tapasztalni annak, ami most van. Lehet ez egy fájdalmas élmény is, de akkor is ugyanolyan nyitott akarok lenni rá, ugyanúgy meg akarom ismerni, hogy milyen ez az élmény, hogy meg akarom tapasztalni magát az élményt, és meg akarom tapasztalni saját magamat ebben az élményben, ugyanazzal a nyitottsággal és figyelemmel, mint ezekben az euforikus, katartikus állapotokban. És ezt a figyelmet igenis tudom állítgatni. Van hatalmam, van fegyelmem arra, hogy így kezdjek el hozzáállni a mindenkori elém táruló valósághoz, és az itt és most pillanatához, és ez innentől fogva egy gyakorlat lesz, nem egy
egy kábítószer, amit magamba fecskendeztem, vagy egy pofon, ami kívülről így megráz, vagy nem feltétlenül pofon, de valami jó élmény, tehát nem valaki kilőtt egy tűzijátékot, hogy így az automatikus ösztönös késztetéseimet így magához ragadja, hanem ezt belülről is tudjuk irányítani, és nagyon fontos, hogy legyen uralmunk e fölött. Azért fontos, mert ez a hatodik pont, azért fontos, mert ezek nagyon, nagyon fontos, hogy érjenek minket valódi élmények, meg minél több, de igazából az lenne nagyon fontos, hogy megtanuljunk tényleg valódi élményt átélni minden pillanatban. Mert mi az élmény? Az, hogy átéled az életed. És akkor lesz gyönyörű szimfónia az egész, és a legfinomabb így csiklandozó étel, hogyha megfelelő arányban vannak bele adagolva a hozzávalók, és a fűszert azt tényleg arra használod, amire való, hogy kihozza az ízeket, hogy harmonizálja az ízeket, hogy különlegessé tegye az ételedet, és nem pedig arra, hogy így túl elvigye az egész sót, ugye, és tönkre tegye az egészet, és aztán ki kelljen dobni, mert tehetetlenné váljon. Na, hát ez volt már az tanításom, vagy nem tudom, bölcsességem. Nagyon könnyű elmondani, bár elmondani sem volt annyira könnyű, vagy így végigvenni, számba venni ezt az egészet, de hogy ezt így gyakorolni, és hogy ezt így tényleg mindennapos prioritássá, mindennapos gyakorlattá tenni, az már egy egészen más dolog, már pedig pontosan ez a feladat, pontosan ezt kell tennünk, és én szeretném a figyelmetbe ajánlani azt, hogy ezt viszont nem kell egyedül csinálnod, sőt, sokkal eredményesebb leszel, ezt garantálni tudom, ha ezt csoportban teszed, ha ezt támogatással teszed, és szeretném ezúton felkínálni az én támogatásomat a Vájvalóra nevű csoportos coaching programomban, ahol minden hónapban van egy kihívás. A következő hónapban, augusztusban például a sors feladatunkon fogunk, annak a feltárásán fogunk dolgozni, de nem feltétlenül az egész sors feladat, hanem a kutatói mindset, a kutatói hozzáállásnak a kialakításával. Tehát a legfontosabb az lesz, hogy hogyan tudunk tényleg a saját külső-belső folyamatainkra, a múltbeli eseményeinkre, mindenre, ami jelentős egy adott feladatunk szempontjából, ami itt és most minket foglalkoztat, legyen az valami, amire nagyon vágyunk, egy kimenetel, amire nagyon vágyunk, vagy egy probléma, ami újra és újra visszatér, és valahogy nem tudunk ettől szabadulni, mind a kettő tökéletes kiinduló pont, és hogy tudunk tényleg aféle detektívvé vagy kutatóvá válni ezeknek a szálaknak a felgöngyölítése mentén, mert ígérem nektek, hogy aki ezt így elkezdi, aki elsajátítja azt, hogy így tekintsen a feladataira, így tekintsen az életére, a tanításokra, ami kérik minden nap, annak nagyon-nagyon-nagyon izgalmas lesz az élete, a hétköznapja is, tehát a levegő is elkezd nagyon izgalmassá válni, mert minden levegő molekula valahogy elkezd valamilyen jelentéssel bírni a feladat végrehajtásának szempontjából. Nem lesz unalmas pillanat többé, mert sosem tudod, hogy mikor, hol, honnan érkezik a következő nagyon-nagyon fontos üzenet. És egyébként ez egy nagyon jó gyógyírja ennek a bizonyos élményfüggésnek, mert hogyha van egy feladatom, egy misszióm, egy küldetésem, akkor annyira nem tudok ám bele fulladozni egy koncertélménybe, vagy egy randi élménybe, vagy egy emberbe, akibe így amúgy bele csavarodok, vagy nem tudom, mert nekem feladatom, dolgom van. Tehát, hogy az egy fűszer lesz, egy fontos kis pihenés, vagy nem tudom, egy sziget, vagy néha ő is a sors feladatom része lehet, de amúgy annyi minden más feladatom, és annyi minden megoldandóm van, hogy tényleg az lesz a feladatom, hogy visszahozzam folyamatosan a figyelmemet az itt és mostba, teljes nyitottsággal, sőt, hogy mondjam ezt, hogy nevezzem, egy nyitottsággal arra, hogy bármelyik pillanat hatalmas fordulópontokat jelenthet, vagy óriási tanításokat tartalmazhat, rejtegethet számomra, és ez így nagyon-nagyon izgalmassá tudja tenni azt, ami korábban unalmasnak tűnt. Na, úgyhogy ezt csináljuk. Ebben a hónapban egyébként, mi van még, 26-a, van még 4-5 nap hátra. Nagyon izgalmas, hogyha most jelentkeznél, most belépsz ránézni a sejtszintű igen nevű kihívásra. Ez is egy borzasztó fontos eszköz az ösztöneink, az intuíciónk feltárására, és hogy hogyan tudunk hallgatni, hogyan tudjuk a testünket arra használni, egyfajta belső iránytűnek használni, amin keresztül az intuíciónk kommunikálni próbál velünk, hogy tudjuk ezeket a jeleket jól fogadni, jól dekódolni.
ezt csináltuk ebben a hónapban, ez volt a kihívás. Minden kihíváshoz tartozik egy lecke, egy magyarázat, meg egy napló, ami kérdések mentén segít igazából mindenki számára személyre szabni az adott kihívást. Tehát nem az van, hogy én megmondom, hogy pontosan ezt és ezt és ezt kell csinálnod, hanem megérted a koncepciót, amit gyakorolni kell, van egy csomó javaslat, de te abból ki fogod választani azt, ami téged megszólít, vagy akár kiegészíted azzal, ami neked eszedbe jut, hogy na jó, akkor te ennek mentén fogod az adott koncepciót gyakorolni. Szóval, hogy nincs ilyen kötelező idő, amit rá kell szánnod, bármennyi időből meg tudod érteni, és el tudod elkezded tudni a magadévá tenni, és a testeden keresztül is megtapasztalni ezeket a koncepciókat, és ezeknek a teljesen világ megváltó, és főleg a saját életedet egészen más szintre emelő erejét. Na, hát köszönöm, hogy velem tartottál, és meghallgattad, és mondom, hogy nagyon nagy szeretettel várlak a Vájvalóra programomban is, hogyha tetszik ez a podcast, ott nagyon jól fogod érezni magad köztünk. Hello, sziasztok! Ha ennél mélyebbre szeretnél menni önmagad kiteljesítésében és valóra váltásában, kérlek nézz rá a Vájvalóra programomra, vagy vedd fel velem a kapcsolatot.